közhely, hogy senki sem tökéletes, de ez tényleg így van. Elvileg szimmetrikusnak teremtettek minket, tehát pont olyan a bal vállunk, mint a jobb vállunk, a bal könyökünk, mint a jobb könyökünk, és az összes ízület a test két oldalán egyforma. Működését tekintve mégsem ugyanúgy működik a két oldalunk. Ez elvileg természetes, és kisebb eltérések esetén nem is okoz problémát. Jobb kézzel tudok írni, bal kézzel nem. Az emberek többségének a bal láb az elugró lába, a jobb láb az endítő lába, és aki focizik, az általában jobb lábbal tud rugni, kivétel, aki ballábas. A labdát is nem egyformán tudjuk kezelni a két kezünkkel, és ez mégsem okoz nagyon nagy gondot. De ugyanakkor, hogyha az eltérés már meghalad egy szintet, akkor ebből lehetnek problémák. Minap egy idős embert néztem itt átmenni a hídon, és teljesen el volt csavarodva balra, nem tudta a jobb lábát a bal elé tenni, tehát ilyen fél lépésekkel sántikált, és az járt a fejemben, hogy miközben jól láthatóan az életminőségét nagyban befolyásolja. Az, hogy féloldalas, hogy az egyik oldala sokkal jobban elkopott, mint a másik, az egyik oldalon beszűkült a mozgása, a másikon meg még úgy, ahogy megvan. Vajon mikor alakult ki ez a féloldalasság? Pusztán arról van szó, hogy jobbkezes vagy balkezes, és az egyik oldalt azt többet használta a szerszámokkal, a másikat kevésbé, hogyha ugye helyi parasztemberről van szó, és ő még fiatal korában kaszált, akkor mindig jobbról balra kaszált. Volt-e valaki, aki szólt neki, hogy oda kellene figyelni arra, hogy a másik oldalt is gyakorolja, hogy a másik oldalt is erősítse, mert különben el fog csavarodni a gerincoszlop, ez egyik oldalon jobban elkopnak az izületek, mint a másikon. Hogyha elkezd beszűkülni a mozgástartomány, a terhelések nem ott érkeznek, ahol kellene, akkor egy idő után izületi kopások lesznek, és végül eljutunk oda, hogy 80 éves korunkban nem tudjuk a bal lábunkat a jobb lábunk elé tenni, és a járás a boltig is nehézséget okoz. Ezt a folyamatot meg lehet előzni, ha időben elkezdünk vele foglalkozni. Nem szabad engedni, hogy a kis eltérések nagy eltérésekké váljanak. Amikor a cipőbetétet csináltuk, Ricsi hozott egy nagyon jó példát. Bal oldalon van a kormány, sokan úgy vezetnek, hogy a jobb kezük a sebváltón van, a bal kéz a kormány tetején. És ha ezt sokáig csinálják, akkor egy jól látható elcsavarodás épül ki a testben. Hogyha sokat vezetünk, akkor előbb-utóbb ezek rögzülnek, az izmok hozzá alakulnak ehhez a helyzethez, és elkezdik fölvenni ezt az aszimmetrikus pozíciót. Ezek az eltérések rögzülnek, és az egyik oldalon elkezd beszűkülni a mozgásunk, másik oldalon megerősödnek, vagy éppen elgyengülnek az izmok. És ha netán valamiféle sérülés következik be, akkor a helyzet még tovább tud romlani. A mai várható élettartam mellett 60-70 évesen egy komolyabb izületi kopás azt jelenti, hogy 20-25 évet kell még kínlódva, mozgásokban korlátozva leélni. Ezeket a problémákat meg tudjuk előzni 20-30-40 évesen, de akkor meg nem figyelünk oda rá, mert még nem jelentkeztek, és hát ki tudja, hogy mikor lesz még majd probléma. Nem 60-70 évesen kell az izületi kopásokkal foglalkozni, hanem 20-30-40 évesen kell az esetleges féloldalasságokkal, vagy a rossz mozgásszerkezeti szokásokkal foglalkozni, mert akkor még lehet. 60-70 évesen már csak a protézis a megoldás, ha megoldás. Na hát nézzük ezt a problémát, ami nálam fölmerült. A cipőkészítés folyamán van egy olyan fázis, amikor leveszik a láblenyomatot, ez tulajdonképpen egy homokágyba lép bele az ember. Az volt az elvárás, hogy normális, egészséges testtartással álljak, és a tekintetem előre irányuljon. És megkérte Ricsi, hogy állítsam be a lábaimat úgy, ahogy én párhuzamosnak érzem őket, tehát a lábak előre irányuljanak. Elrendeztem magam, mondtam, hogy oké, ez most rendben kész, és mondta, hogy jó, akkor most nézd meg, mit csináltál. Amikor lenéztem a homokágyba, azt vettem észre, hogy a bal lábam nagyjából előre mutat, egy picit kifelé állt, viszont a jobb lábam jelentősen kifelé állt. Tehát egy komoly szögeltérést éreztem egyenesnek. Az árgyélusát. Az árgyélusát. Ez most gyakorlatilag a köldököthöz tett telefon, tehát nagyjából igen. És ehhez képest, most egy berakom, hogy itt látszik a párhuzam, ugye a képkészülékről, és a jobb lábam az úgy áll kifelé, hogy ihaj. Az én izmaim, az én izomorsóim és ínorsóim, azok a belső receptorok, amelyek adják a testem helyzetéről az információt az agyamnak, azok úgy gondolták, hogy amikor kifelé áll a láb, az az egyenes. És amikor egyenes, azt én már jelentősen befelének éreztem.
És ha ezt végig gondoltam, igazából megmagyaráz egy csomó mindent, amit síntechnikai hibaként már évek óta nézek a videókban. Ennek a lehetséges összefüggéseit érdemes végignézni. Az, hogy ez honnét származik, ezt nem tudjuk. Tehát vissza lehet menni az időbe, mind a két lábam volt műtve, különböző sérülések voltak, jobbkezes vagyok, a gázpedált a jobb lábammal nyomom, tehát, és nagyon sokat vezetek, tehát ugye az megvan, ugye, hogy sokan úgy nyomják a gázpedált, hogy nem szemben áll a gázpedállal párhuzamosan a láb, hanem egy kicsit beljebb van a sarok, kifelé fordul a lábfej. És már például ez lehet egy oka ennek az egésznek, hogy egyszerűen sok autóvezetés miatt is történhetett ez, de valóban a sérülések is okozhatták. Igazából minden, nyilván autóvezetésnél figyelnem kell rá, hogy ne itt tartsam a lábam, pont. Honnét indulhat ki egy ilyen kifelé forduló láb? 3 izület van, ami ezt befolyásolhatja, illetve maga a medence sem biztos, hogy egyenesen áll, tehát abban is lehet már egy elcsavarodás, sőt, mint tudjuk, van is. Tehát ez lehet egy törzsizomzat probléma, gerincoszlop, vál, ugye a vállaim sem egyformán állnak, tehát ez önmagában a mély izmoknak, a kórizmoknak, a gerincoszlop környéki izmoknak, az egész felsőtestnek lehet egy problémája, tehát alkalmas, nekem többször volt válficamom, nem egyformán, de mind a két vállam mozgásában korlátozott és rossz. Tehát az is lehet, hogy még a vállból indul el az igazi oka, de most próbáljuk szűkíteni ezeket a dolgokat lefelé. Tegyük föl, hogy még a medence kb. Rendben van. Ha innét indulunk ki, akkor van egy csípőizületünk, van egy térdizületünk, és van egy bokaizületünk, és mind a 3-nak van valamilyen mértékű rotációs képessége. Ezek közül, amelyiket leginkább kiszűrhetjük, az a térd. A térdizületben a rotációs képesség az viszonylag gyenge, illetve azok az izmok, amelyek a térdben rotációt tudnak létrehozni, azoknak ez egy másodlagos funkciója, tehát ott nem valószínű, hogy egy térd alapvetően túlzottan valamelyik irányba rotált alaphelyzetben lenne. Viszont a combcsont már lehet befelé vagy kifelé rotált, az viszont azt jelenti, hogy csípőizületben van egy folyamatos kifelé rotáció, tehát valamelyik leginkább farizom, vagy valamelyik egyéb rotátor funkcióizom meg van rövidülve, azt szokta meg, hogy az ő összehúzottsági tónusa, tehát az alaptónusa az egy rövidebb összehúzódásban van, és folyamatosan kifelé forgatva tartja a combcsontot. Ezt ugye úgy látnánk, hogyha a térd enyhén óláb felé lenne folyamatosan kiforgatva. Ezt meg lehet nézni, tehát akkor gyakorlatilag ezt le tudjuk a combcsont térd vonalából, akár egy lézerrel, akár szemmel ellenőrizni. Térdet kizártuk, tehát hogy azzal nem nagyon fogunk foglalkozni, mert annyira nem izgalmas. És a harmadik az önmagában a boka. Tehát lehet az, hogy a boka áll egy kicsit kifelé fordítva, valamelyik ugyanilyen értelemben, valamelyik izom meg van rövidülve, a másik egy kicsit lazábban áll, tehát nincs összhangban a kibefelé rotációkat végző izmoknak a munkája, és akkor az egyik túlsúlya elhúzza arra felé a bokát. Ez összefügghet a boltozati hibákkal, összefügghet a bokasüllyedéssel, sok mindennel. Tehát ezt föl kell deríteni, és az ember földerítette, akkor nincs mese, ez egy gyógytornász kérdése, tehát jelen esetben vissza kellene mennem a Smiley-medbe, Molnár Ágihoz, és akkor végig beszélgetnünk ezt az egész csomagot, hogy milyen gyógytorna feladatokkal lenne érdemes ezzel foglalkozni. A lenne nem jó szó, mert ezt meg kell tenni, ugyanis ez a kiforgatás, ez előbb-utóbb vagy a bokát, vagy a térdet, mert az a térdre is kellemetlenül hat, vagy a csípőizületet úgy fogja érinteni, hogy el fog indulni egy izületi kopás, mert nem ott terhelődik, ahol ő neki normálisan terhelődnie kellene. Tehát ez kötelező feladat, és egy jó gyógytornász erre tud adni megoldásokat. Ha folyamatosan kifelé fordulva áll a lábfej, akkor az azt jelenti, hogy ha egy bal kanyarba szeretnék bemenni, akkor a jobb sílécem kifelé mutat a kanyarból, tehát nem fordul rá a kanyarra, nem azon a sugáron akar majd menni, amelyiken én szeretném. Tehát az ívkülső síléc az eleve egy pozícióvesztett helyzetből fog bekerülni a kanyarba. Minden egyes bal kanyarban azt fogom érezni, hogy ezen igazítanom kell, valahogy be kell kényszeríteni a jobb lábamat, az ívkülső lábamat, és ennek nagy valószínűséggel lesz egy olyan vonala, hogy a befelé forgatásnál X-be fog bemenni a térdem. Mit láthattunk a videófelvételeken? Évek óta azt figyelem meg, hogy a jobb lábam az
az leigszel és kicsúszik. Nagyon sokszor veszti el a talajt az ívkülső, és közben a térden pedig bent van X-ben. Akkor már meg is találtuk, lehet, hogy itt van az összefüggés. Jobb kanyarokban, így belső lábként ez akár még egy jó irány is lehet, viszont egyben azt is jelenti, hogy lehet, hogy túl agresszív az év belső lábam ezen az oldalon, és nem tudom egy picit lágyabban forgatásba átvenni, tehát az csak beharapni tud, és kész. Van még egy probléma ezzel az egésszel kapcsolatban, mégpedig az, hogy a bokánknak nem ennyire egyszerű a mozgása. Tehát a bokaizületünk alapvetően 3 irányban képes mozgást végezni, tudunk pipálni és piccelni, el tudjuk fordítani, vagy külső és belső talpére tudjuk dönteni. A probléma az, hogy ez mindegyik összetett mozgás. Olyan a bokaizület geometriája, hogy igazából ezek bonyolult mozgások neki. A bokaizület ezt tudja csinálni. Tehát gyakorlatilag befelé söpör, kifelé söpör. És amikor ezt le akarjuk szűkíteni a mi geometriai koordinátorrendszerünkben, ő neki nagyon bonyolult munkát kell végeznie, és nem is nagyon tudja ezeket leválasztani, tehát ez borzasztó magasfokú ügyességre van szükség. Tehát egy olyan láb, amely kifelé áll, az általában a nagylábúj párnál áll. Ha szeretnénk ezt befelé forgatni, akkor egyből lenyomódik a kisújpárna, mert ugye ilyen mozgást szeretne végezni. Ez azt jelenti, hogy ha ívkülső léc a jobb láb, és kifelé áll eleve, hogyha elkezdjük befelé hozni, elveszti a nagylábújpárnát, és elkezd átmenni a kislábújpárna felé. Az irány már jobb lesz, viszont elkezdi elveszteni az élét. Ezért jön be a térd, mert a térd rá akar segíteni, valahogy meg kell tartani az élet, és ezért lesz X-elés. Tehát igazából valószínűleg boka probléma az, hogy X-el a térd nem. A másik oldalon, így belső lábként ez kifelé áll, és szeretném visszaigazítani, még nagyobb lesz a kisújpárna felé az él, tehát még nagyobb élszöget fog, és még agresszívebbé válik. Tehát igazából, hogyha vissza akarom korrigálni, azzal csak az agresszivitását növelem, tehát nem fogok tudni puhítani, nem tudom egy picit forgatottá tenni az ívet. Na most az a helyzet, hogy ezeket végigpróbálgattam az utóbbi időben, és tényleg ez történik. Ahhoz, hogy szimmetrikusan jó legyen a jobb és a bal kanyarom, meg kell oldanom ezt a kifelé néző láb problémáját. Ez annyira nem egyszerű, mert ülök a síliften, megyek fölfelé, és egyszer csak azt veszem észre, hogy a jobb lábam az kifelé áll, a bal meg egyenesen. Tehát ez gyakorlatilag bármilyen ártatlan helyzetben így alakul. Ki kell dolgozni egy olyan mozgásprogramot, amivel ezt korrigálni tudom, és vissza tudom hozni az egyenesbe. Ez nem lehetetlen, folyamatos odafigyelést igényel, sok edzést igényel, viszont, hogyha ezt meg tudom csinálni, akkor egyrészt sítechnikailag egy komolyabb ugrást tudok elérni, hiszen egy nagyon komoly bizonytalansági tényezőt ki tudok küszöbölni. Másik oldalról előre nézve elképzelhető, hogy 10-15-20 évvel ki tudom tolni az életminőségben azt a szakaszt, amikor nincsenek fájdalmak, amikor funkcionálisan teljesen jól tudom használni a testemet. 10-15-20 év. Azért ennek van jelentősége, hogy 15-20 évet kínlódok, vagy 15-20 évet élvezek. És erről szól ez az egész. Mindenkinek más típusú eltérései lehetnek. Azért meséltem el, hogy mindenki gondolkozzon egy picit, és keresse azokat a lehetőséget és alkalmakat, amikor föl lehet mérni, hogy van-e ilyen típusú eltérés. És ezt elvileg az edzők, az oktatók, egy síoktatáson is észrevesszük, ha valaki lemegy egy Ski Energy szőnyegre, ott nagyon szépen lehet ezeket látni. És ezek az apró eltérések még most jól megfoghatóak. Akkor kell észrevennünk, amikor még aprók. Ez pontosan ugyanolyan, mint bármilyen egészségügyi elváltozás, hogy amikor még nem okoz panaszokat a tünet, addig még valószínűleg hatékonyan lehet kezelni. Ha a diagnózis akkor történik meg, amikor már elhatalmasodott a probléma, akkor többnyire a megoldás és a kezelés is fájdalmas, vagy az sem biztos, hogy lehetséges. Nem ijesztgetni szeretnélek benneteket, hanem arra szeretnék rávenni, hogy egy picit legyetek tudatosabbak a saját testetekkel szemben, mert az autóval ellentétben a testedet nem fogod tudni lecserélni akkor, amikor már recseg ropog.